Hát tiszteletem, folytatjuk a Cyberpunkot. Én most egy kicsit múrikáltam magam, csináltam egy-két küldetést, egy kamerán kívül. Próbáltam egy kicsit haladgatni, meg szinteket lépegetni. Ilyesmikkel voltam leginkább elfoglalva. Azt hiszem, hogy Penemmel az egyik küldetésünk az informatika áldozata lett, de most hirtelen már nem is vagyok benne teljesen biztos, hogy igen vagy nem. A lényeg az az, hogy ugye Rogue összehozott minket Penemmel, hogy csináljunk meg neki egy melót. Pontosabban összehozott minket Penemmel, hogy Penem az alkalmas ember arra, hogy egy melót segítsen nekünk elvégezni. Így pontos. Ja, azt kaptuk tőle, hogy itt Penemmel errefelé bugiztunk egy kicsit. Kiszedtük a... Szóval mondatot fogok én ebből formálni, nehogy azt higgyétek, nem musszátok meg. Tehát. Rogue összehozott minket Penemmel, hogy intézzük el a dolgokat, majd hogy ő az ember arra, aki segíthet nekünk elintézni a dolgokat. Viszont Penem szívességet kért tőlünk, hogy segítsünk neki abban, hogy visszaszerezze az autóját, és azt a cuccot, amit ő Rogue-nak csempészett, és amit lenyúltak tőle. Ugye, ez volt az alapfölállás, hogy ebben segítsünk neki. Mi ezt természetesen, mivel hihetetlenül jól nevelt és fantasztikus úriemberek vagyunk, ezt segíthetünk neki elvégezni. Véletlenül sem azért, mert szeretnénk bekerülni a bugyjába. Szóval véletlenül sem kellemetlen és más. A modern gender és PC világban nem illő szándékok nélkül segítettünk neki természetesen, és hát ugyebár egy szobában aludtunk vele este, de szigorúan külön ágyon, amit a karakterünk egy kicsit nehezményezett, ez nem igaz, ezt elkeveset rosszul már megint pofára esni, de ez most egy mellékes történet, úgyhogy két lehetőségünk van. Van egy darab Cyber Psycho, és egy verekedős meló, amit itt a közelben el tudnánk intézni. Hol volt a másik Cyber Psycho? 2. Ott van 2. 2. Hát még nem tudom, hogy hol van a maradék, de itt van ugye 2 Cyber Psycho, amit meg lehetne csinálni. Nem tudom, hogy mit csináljunk. Ja, tényleg, jut eszembe. Hol van? Ez haláli. Volt egy csávó, mentünk az utcán, egy autóval mentünk, és volt kint egy küldetés, mondom, tök király, nézzünk rá. Tehát biztos valami mellékes, lopd el ezt, vidd el azt, nem baj, XP-kás. És oda jön a csávó azzal, hogy iszonyatosan fáj a töke, és de markolázta is, meg minden. Kiderült, hogy el kellett jutatnunk őt egy Ripper dokihoz, de kiderült, hogy a csávó az berakatott magának egy péniszimplantot. Ezt most azért mondom ilyen nagyon furán, mert szeretném, hogyha nem bannolna szét minket a YouTube. Szóval a csávókám berakatott magának egy péniszimplantot, ami amúgy a piacról visszahívták a piacról, mert hogy selejtes a cucc, és csak a fekete piacon terjesztik már csak. És hát tulajdonképpen az implant lenyeste a pöcsét lényegében. Tehát így nem lehet ezt máshogy elmondani, de a gatyája az ott ágyéktájékán egy nagy vörös vérfolt volt. Veszettül fogta, veszettül visított közben. Hát én hülyére röhögtem magam rajta. Jó, természetesen azért ilyenkor férfi kollégák, legyünk őszinték, érezzük mi azt a fájdalmat, tehát átérezzük azt a fájdalmat. Tessék, ő hív. Hey! It's me! The guy who... You know. The guy with the smoking crotch? That's one way to put it.
Anyway, just calling to say I transferred the funds. Na igen, mert hogy az volt, hogy csak kiugrott az autóból és szaladt be a dokihoz, és nem is fizetett ki minket, de kérdezzük meg, hogy jól van-e. Well, they managed to save your, you know. Yeah, much as they could. At least the pain is gone. Anyway, once it heals, I'll get a better model. Istenem, de hülye! Úristen. Why the hell would you do that? Is that a trick question? Why does anyone get a Mr. Stud? To keep Splash back down at the urinal? Forget I asked. See ya. Istenem, ez te iszonyat hülye. Jól fizet legalább? Hol a cash? Na mi van? Mennyit fizetett? Nem láttam kiírni. Hát nem sokat, mert ilyen 3000 körül voltunk. Jó Istenem, ennyi nagyon ostobát, te jó ég. Hülyesség, ha azt beszélni tudna. Éjfélkor találkozni Penemmel. Nézzük meg ezt. Nézzük meg ezt, aztán max átnézzünk Penemhez, jó? Legyen így. Jó, hát ez a 21. század vége, itt már mindenki fullbatolja. Szégyenérzet, józanész és egyéb szavak szikrája sehol se nincsen. Hihetetlen pöcsimplant. Kész. Én itt kiégtem. Ja, ti arról lemaradtatok, de valami olyan hihetetlen jól vezettem, esküszöm, alig mentem neki bárminek. A kanyarokat szépen, lendülettel tudtam venni. Ami azt jelenti, hogy jó eséllyel most olyan szinten faltól falig dodgemezni fogok, hogy az rossz lesz nézni. Hoppá! Látod? Íve volt. Ez katasztrofális íve, szóval ezt, hogy a Forma 1-ben nem lehet elsütni. Ó, Jézus úszott. Tehát ugye a Forma 1-ben egy kanadai nagy díjon azért ott viszonylag sok az egyenes és kevés a kanyar, de ott szerintem 2 másodperc alatt vágnám falhoz. Meg hát ugye mi is annak a neve? Van a nagy kanyar a célegyenes előtt, ami nem nagy kanyar, csak egy gyors jobbalos. Na hát annak valószínűleg úgy kenődnék neki, mint az előbb itt a kis lehajtón. Kész. Mondjuk én egy Forma 1-es autóban jó eséllyel szerintem úgy nagyjából 2,5 másodperc alatt fosnám tele a gatyámat. Tehát, hogy így nézem időnként, jó, ez hazugság. Alszom rajta időnként, mert azért iszonyat jó dallamos hangja van, és meseszépen lehet aludni rajta. De hogy azzal a tempóval, te jó Isten, hát mennyit látnak ők a... Halló? Szóval mit látnak a pályából, érted? Én már ennyinél falnak megyek. Meg 320-szal, meg hasonlókkal repesztenek, vagy 340-nel egy jobb egyenesen. Kegyetlen. El nem tudom képzelni, hogy csinálják. De halálkomolyan mondom, el nem tudom képzelni. Na igen, ugye most azért nem fast travel-lel megyünk, hogy egy kicsit nézzük a várost, meg ahogy változik a különböző negyedek között. Ahogy így haladunk kifele, és az ilyen rozsdaövezetszerű részeken megyünk át, amik kicsit tényleg ilyen Kalifornia külváros hangulatot adnak az egésznek. Ugye elfben Kaliforniában vagyunk, tehát Night City az Kaliforniában található. Róggal, amikor beszélgettünk, még a kocsiban, amikor eljöttünk az Aldecado táborból. Ha akkor figyeltetek, akkor ő ott beszélt arról, hogy Saul, az Aldecadóknak a vezére, ugye azt ígért, hogy eljönnek Kaliforniába, és majd normálisabb lesz a dolog. De ugye a Penem, Rógot mondtam, egy farok vagyok. Szóval Penem azért hagyta ott őket, mert ezt egyáltalán nem tudta beváltani, ezt az ígéretét Saul. És hogyha látjátok, ez az autó, ez kimaxol 137-nél.
ellenben, amit mi fogunk akasztani magunknak, a 197-nél maxol ki. És nem emlékszem, hogy ez a These boots are made for walking, ez melyik küldetés. Paramira nem emlékszem semmire. Azt tudom, hogy itt a szeméttelepen, ott arrafele bent valahol van egy Delamain autó, és valahol, azt hiszem, ha arra megy... Hoppá. Szóval... Na jó, álljunk meg. Tehát arrafele. Ott pedig van egy Cyber Psycho, akit... Abból annyi maradt meg, hogy szörnyű, iszonyat... Na jó, de próbálnék kultúráltan fogalmazni. Büdös nagy szopás volt azt leverni. Na jó, nézzük meg, hova jöttünk. Dakota! AV, I have some new work for you. Na mondja, A drágám. certain item needs to be salvaged from the landfill before some gonks chop it to pieces. Alright. I've attached some more details for you. Alright. Egy rossz lépés és vérmérgezést kapunk. Dakota Smith, thievery. Jó, ellopni, retrieve data from broken trashing bot. Jó. Na nézzük. Damn long while, old friend. Let's see what we got here. Milyen old friend? Kire gondol old friend alatt? Nem tudom, kire gondol old friend alatt. Scan your old car. De... Melyik volt a mi régi autónk? Nem látom. Nem az. Nem is ez. Halló, szerintem ez itt most kicsit bugos. Az egy dumpster. Hol van a mi régi autónk? A régi nomád verdánkat keressük. Ez volt? Nem ez volt az. Szerintem itt most egy kicsit bebagolt az egész, mert azt írja, hogy itt van a régi autónk, de itt semmi se nincsen. Hát ne a kukába ugráljál, te parom. Hát, nem kérdés. Safe area. Jó, az szuper. Hát szerintem ez itt most megadta magát egy kicsit. Hallod, ha a kuka? Ja, hogy az is éget. Jó. Hát itt kéne lennie az autónknak. Itt kéne egy autónak lennie egy autónak, amit nem látunk. Úgyhogy hol volt, amit Dakota adott nekünk? Hát ez nagyon nehéz. Azt... Jacob Lamp implantját kéne összeszednünk ott. Nem, megyünk és találkozunk Penemmel akkor. Nem szarozunk itt ezzel. Hát itt sehol nincsen a mi autónk. És azt... Ez lehet, hogy talán hülye vagyok. Vállalom, abszolút vállalom, hogy lehet, hogy hülye vagyok.
De úgy emlékszem, minthogyha a Bartmoss kollektívás történetnek valahol itt lenne a vége. Errefele kéne lennie valahol egy... hát egy hűtőszekrénynek. Ami így hever a semmiben benne? A szeméthalom kellős közepén? Hogy az is arra van? Hát dögöljek meg, hogyha ezt tudom. Na jó, ide kérjük a kocsit. Előbb még ott volt hátul. Jó, nem érdekes. Nem veszünk el a részletekben. Most oda megyünk Penemhez, mert nem emlékszem, hogy ott van-e... ahol mit úgy hívnak, hogy... fast travel. Igen. Én beszél magyar jól, nem nagyon. Amúgy van azért valami hihetetlenül jó hangulata annak, ahogy itt ilyen kihalt Mad Max-szerű sivatagi utakon vezet az ember. Nekem állatira tetszik, őszintén szólva. Aha, van ott festival. De nézzük, most, bocs, csak azt akarom megnézni, hogy a kocsit ott lehet-e megvenni. Jó, mindjárt jövök, kis szívem. Szeretlek, Unzovajter, mi egymás? De meg akarom nézni, hogy ott lehet az autót megvenni, mert itt kint a sivatagban lehet valahol megvenni. Rocky Ridge. Nem úgy értettem. Jó nagyot lőttek rám. Hát nem akarok fölvágós lenni, de na, azért. Most bocsánatot kérek, de így. Ezt így, jó? Ezt a jóisten is így tervezte el ezt a parkolást, ez így volt tökéletes. Na, menjünk és találkozunk életünk cejelmével, Penemmel. Penemet Midnight. Alright. Skip time. Délután 1, 13, 13, akkor az 11 óra. Confirm. Midnight. Oh, mindjárt hányni fogunk. De jó Isten nem bírja. Gyerünk, papa, ne esd szét. Can I help? Annyira meg fog ütni érte. No, you can't. I'll be done soon. The Raffins left her crooked as a back. Guess that is all she wrote. Ja, úristen, bocsánat, én nem tudtam, hogyha... Azt hittem, hogy folytatod, bocsánat. Ne haragudj, életem. Can't complain. Ne haragudj. And you? Reasonably rested? I think you had nightmares. You screamed a few times. Really? Don't worry. I'm accustomed to that sort of thing. PTSD? When Mitch and Scorpion came back from the war, they tossed and turned night after night. Az, For igen, months this mi went is. on. Whatever it is, it'll pass. Yeah. Let's hope so. Ja, és úgy fog perszelni, hogy megdöglök. Come up with anything? For Hellman, I mean. As a matter of fact, I did. Look here. Na mondja, te tündéri pszichopata. Okay. Tell me. We're the wrench. The cutter is the AV. And the screwdriver is where the AV should bury its nose cone in the dust. Now you must be wondering how we get the AV to do that. That old HMG of yours. My gun will be useful elsewhere. This caliber would barely dent the armor of a heavy hitter like that. There are other ways.
Here. The clamps are solution. A sat-wave power station. És ez... Why down the AV there, at that exact spot? Because once it's on the ground, we'll have to locate it and grab your target. As fast as we can. And the terrain there is typical California desert. Flat, dry, and empty. There'll be a big old sitting duck. Okos! Szóval le akarjuk szedni az égből, gondolom valami EMP-vel vagy valamivel. És mivel ez egy büdös nagy puszta, ezért ingyen csákmány lesz. Sat-wave power station? Yes. We need to break into it. Okay. So far so good. But then what? And then we strike. We hit the AV with an EMP. Of course we do. As soon as the AV is in range, we cause an electromagnetic pulse. Az The jó. onboard electronics should fail outright. Meaning what? Engines will shut down? Everything will shut down. Engines included. Drive, navigation, communication systems. Tündéri pszichopata vagy, imádlak. Remember, need Hellman alive, unharmed. Gotta try not to blow the AV to bits, okay? I know, but I'd say your man had best be buckled in. This idea, if it works, you'll be in for a rough landing. Igen, az nem lenne jó, hogyha Hellman meghalna közben. Aren't you, counting chickens? We can't actually know the AV will fly over the station. Of course we can, but we don't have to. You'll see. It's bound to be quite a ride, but not one you'll regret. I've got everything planned out. Te egy gyönyörű pszichopata. All right, let's ride. Great. Hop in. It's cold out here. Jaj, kicsim, gyere föl mellé. Nem. Hogy? Mi? Bocs, hogy paraszt voltam az előbb. Who owns this power station? Gov or Corp? Is there any difference? Who do you think pulls the government strings? Hey, I'm just wondering whose toes we're about to step all over. V, look around. It is simple. Everything you see is owned by a corporation. Igen, mindent a korpók uralnak. And now for something completely different. Weirdest thing you've ever transported. Go. 'Cause me, I had to carry a real Gannic iguana once. Seriously? A live one? Yup. Jaha. Someone put him in a deep sleep, packed him in a cooler. No idea why, but man, I made a shitload off that job. Your turn. Think you can beat that? The deputy finance director of Kaukaz. Whoa. I'd say it's a tie. Ja, hoppá. Dead. In the trunk. Okay, fine, you win. Uff. Jó, csajnak is voltak szép melói. You like to mess with the corpse, huh? Whatever gave you that idea? Hogy miből gondolom, Oh, hogy szeretsz a korpokkal Scratch baszakodni? Nem is Rogue, tudom. Nash, the You're Rathens. on thin ice, V. You just like to mess with everyone. Igen, szerintem Well, then I csak suppose simán it's a good thing I'm mindenkivel. on your side, isn't it? Igen, ki We've mondta, almost hogy reached velem the állsz. deck. We'll make a quick stop here. Szóval hát igen, Penem mindenkivel szeret kicseszni, és csak úgy simán We káoszt need to calibrate csinálni. you with the turret. I want you to be able to use the gun, too. I should Tisztán up our az, hogy a mi chances in oldalunkon general. áll. Na, csatlakozzunk? Connect here. Oké. How should I connect? Personal link? How else? Just watch the jack. Sometimes you have to jig a little bit. Oké. Wired in. Rácsatlakozunk. Diagnostics first. Shit, it Lefutatja a keeps giving me an diagnosztikát. error. Odd. Let me work around it. And now, Pan Am, here's Johnny, out in the middle of bumfuck nowhere. Great work, V. Hey, I think your implant has a virus. The one in the nape of your neck. Igen, van egy vírusom. I know, but it's nothing to worry about. Nothing dangerous or anything. Maybe for you. But this vehicle only has basic security soft. If it's something Don't advanced... worry. Nothing too advanced. Pretty backwards, actually. Real fucking funny. You would better see a Van rubber egy dog after vírusunk, all this is és over. beszóltunk, Mom. hogy de semmi fejlett vagy komoly, igazából valami ősküvület, erre Johnny visszaszólt, hogy anyád. Here goes nothing. Na nézzük, mire csatlakoztunk, babám? You see that pile of junk? Fire a short burst into it. I'll take care of the calibration.
you'd rather daydream, please wait until we're done calibrating. Hát és mit kalibrálsz ezen? Next target. Single shot. Okay. Just one more. Longer round. Great. We're done, I think. Now that wasn't so bad, was it? 2 célkereszt áltott. Calibration's fine, but your soft could really use an update. Scanner, controllers, all a couple of generations back at least. There's better tech in the bargain bin at a kabuki flea market. I can help you with that, you know. Yes, sure. The most important thing is that it works now. So where's this power station? Jó, nem akartam You'll see megbántani, in a nyugi. moment. I know a spot. Csak We'll have a gondoltam, decent view from there. kicsit I just want to be pimpelhetnénk sure a the area szoftvert. is clear. Sabotage a Corpo power station. Jump a Corpo transport. Kidnap a Corpo suit. Is this a plug for the word corpo, or do you have a point? Know what? You're starting to remind me of me. 50 years back. Bizony, Johnny, Minus the 50. charisma. Ó, jaj, de beszólt nekünk. Maybe we can just get Szóval along. kezdünk. Hát, Let me remind you, I want Hellman from me, not to stick it to Arasaka. This is life or death. My life And or let me death. remind you that Sokka and their fucked up tech is what got you here. Who gives a shit about motives? Ends justify the means, and right now your end is to survive. All looks clear. imádom The ezeket area a looks deserted. beszélgetéseket. I see no patrols. The huge thing is the collection unit. And see the antennas? Each antenna collects microwave energy from satellites in orbit. That's then converted into electric power. Power station serve the whole city? Honestly, who the fuck knows? Guess we're about to find out. Huh. Antennas run all the way down the interstate. Mm-hmm. And they're linked, which is to your advantage. We just need to mess with the collection unit. A chain reaction will follow. Each one of the antennas will emit an EMP burst. The AV will be like a fly headed for a spider's Jó a web. terv. We just have to fire off the Az pulse. at the antennák right moment. láncba vannak kötve, Let's go tehát ha get 'em. egyet kiütsz, akkor Once we borul a reach the lánc. station, I'll set up a bypass for the detonator. You just overload the systems. És csak simán felrobbantani? Panam, what if we cut all the cute stuff and blow the station up? Normally, I'd love to. But an explosion would trigger an automatic shutdown protocol in each collector. Aha. All Night City would know we were there well before we got Automatikusan around the lezárna a protocol. rendszer, hogyha valami Nice idea, egy though. robbanást észlelne. Maybe next time. Jaj, kicsim, tetszik? Mi a robbantós ötlet? Jól van. Overload the system? Yes, ma'am. When do I start? Though, hoping that's not too complicated. Is it? It shouldn't be. You just turn everything up as far as it'll go. Crank it up to 11. Got it. Jó, szóval gyakorlatilag bemegyünk és mindent feltolunk csutkára. Szóval igen, azt akartam mondani, hogy olyan jók ezek a beszélgetések Johnnyval, és annyira nem akarok közben pofázni és fordítani, mert azzal annyira kinyírnám az egészet, úgyhogy nagyon sajnálom, srácok, ideje megtanulni angolul. So what now? We wait. We should time our arrival to the AV flight plan. Got it. Na, akkor most megvárjuk, hogy jó időben tudjunk Good. robbantani, Time amikor to az roll. AV pont arra repül. Done anything like this before? Downing an Johnny ott AV? figyel By hátul. myself? No. Why do you ask?